Lehet hallani, jó ötlet. Hallani? Lehet feljebb? Lehet feljebb? Jó estét kívánok! Halk, azt mondod? Halk. Komlós se hallani. De vagy a faszomba sem. Jó estét kívánok mindenkinek! Az itt a 143. Köszönjük szépen, hogy eljöttek! Halló! Jó estét! Jó estét kívánok mindenkinek! Valami gerjed. Húzzad le! De hogyha kicsit lejjebb jön, így jó. Így is jó. Nem tudom. Jó így? Ez valószínűleg így. Jó estét kívánok! Jó, köszönjük. Pár percen belül elkezdődik Anura előadása. Köszönjük szépen, hogy eljöttek. Ez itt a 143. Nagyon jó, hogy itt vannak. Köszönjük szépen. Nagyon szépen köszönjük. Mindenki készen áll! Ez itt a 143 fok gipszes aréna. Első fellépőnk. Anura, a vizuálokért felelős VG Flash Noise, Oyori, Brabra, és a streamért pedig Sasa. Köszönjük szépen, hogy itt van Sasa. Nagyon jó, hogy itt van Sasa. És köszönjük szépen, Anura! Köszönjük szépen, Nagyon szépen köszönjük Anurának, nagyon jó volt, nagyon jó volt. Remek volt. Köszönjük szépen. És következő fellépőnk lesz pedig... Ki lesz? Nem más, mint B, aki egyenesen Pécsről érkezett ide hozzánk. Köszönjük szépen, hogy eljött ide Pécsről hozzánk. Most az a helyzet, hogy van egy ilyen 10 perces átállás, Valami beszélnünk kéne. úgyhogy azt végig kéne nekünk stand-upolni. Mondd csak, Komlósi, mi történt veled manapság mostanában? Azt a mindenit. Te lekéstél 2 busz. Maga ott, uram. Magát hogy hívják? Igen. Levente! Micsoda név ez? Leventének hívják. Az mit jelent? Micsoda? Kis lényt jelent a Levente? Hát én ilyet még sose hallottam. Azt a mindenit. Volt már 10 perc? Ajaj. A Noise FT-ben. És kezdődik B előadása. B. Hatalmas tapsot kérjünk B-nek! A következő versenyző pedig nagyon messziről érkezett ide hozzánk. Nagyon-nagyon messziről. Honnan is érkezett hozzánk, kedves kolléga? Egy másik országból érkezett hozzánk. Honnan? Aha, találós kérdés. Önök szerint honnan érkezett? Tippelni lehet. Honnan? Még egyszer. Albániából? Nem Albánia, valaki más. Valaki más? Kazahsztán? Kazahsztán? Nem Kazahsztán, nem talált. Olaszország sem. Az úr megint elrontotta, úgyhogy ő kérem szépen ne nagyon próbálkozzon többet. Más egyéb? Más valaki? Még több tipp jöhet. Aki tudja, jelentkezzen. Kicsit segítünk. Közel van. Szomszéd. Nagyon közel. Messziről és egyszerre közel. Távol és mégis közel, ahogy a Dali szól. Na, valaki? Nem Izland, azt sem sikerült. Más valaki.
Na szóval, az úr BMW-vel jár. Legyenek kedvesek köszönteni, előtt kívül más nem tudok elmondani, legyenek kedvesek köszönteni a következő fellépőt. Romániából! Hatalmas tapsot kérünk Petrunak! Úristen, ez egy hatalmas taps volt, köszönjük szépen! Buzi Lila bajnok! Hajrá Ferencváros, köszönjük szépen! Köszönjük szépen, következő fellépő! Nem másik! Hatalmas tapsot kérünk szépen Dübelnek! Jó, és most hallgassanak kell kérjük egy plusz számot, egy kis ráadás! Internet. Az olyan nincs internet, úgyhogy hagyjuk is az egészet a kicsába. Itt van fenn a router, baszol. Na, gyerünk, egyrészt megszűjjenénk a közönséget, hogy kicsit fáradjon közelebb. Közelebb gyertek, légy szíves! Másrészt meg szeretnénk amúgy bemutatkozni. Mi vagyunk az Edge házigazái. Egyrészt mutatkozom meg, kérem uram. Sziasztok, Abonyi Zsolt vagyok, Abonyi Zsolt! Sziasztok, én meg Komlócsi Máté vagyok. Egy forma lélek. Üdvözlöm Önöket! Örülök, hogy eljöttetek, hát ez nagyon jó. Köszönjük szépen, hogy eljöttetek. Ez most nagyon jó nekünk, hogy eljöttetek. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen! Hajrá Ferencváros! Mi akitok kérnek egy hajrá Ferencváros! Hajrá Ferencváros! Akkor szóljon! Kicsit szellapolunk addig. Szóval, hogy tartom a pont? Úgy tartom, hogy most a képernyőn lehet látni Noise FC! Bizony. Ugyanis... Ez azt jelenti, hogy... Mit jelent, Zsolti? Mit jelent, kedves kolléga? Ez azt jelenti, hogy keresztfeltöltés süretünk megint! Ismét, mivel hogy a foci csapatunkban kellene még játékos! Bizony. Ha valaki önmagában érez erőt arra, hogy a foci csapatunkban játszon, akkor ahogy kedves Gausszotta mondta, Máté, mi vagyok, Zsoltot, akkor szeretnénk megkérni, hogy csatlakozzon a csapatunkhoz a képernyőn látható e-mail címen. Egy pillanatot kérünk szépen, kollégák, mondja meg, hogy Elnézést, már is lesz egy kis... Buggy on the Itt lesz majd mindjárt. Még egy kicsit. Elindult a szám! Kézen látok! Gyertek közelebb, gyerekek! Nem szabad ölni, mi ez? Igen, valószínűleg. Halló, most szól? Na, ez volt, amit kihúztál, bazzeg! Szóval, a következő fellépő nem más, mint az egyetlen, az igazi VLK GRT ZRT, akit nem tudjuk, hogy van a neved. Milyen neved, bazzeg? VLK GBR, Velki Gábor. Velki Gábor! Jó, akkor egy kicsit
Feleségem Scarlett Johansson. Nem voltam kómába már bánom, egyszer találkoznak, nem írnak lesz, számomra csak egy vakremény marad. Egyszer találkoznak. A Noise FC. Gyerekek, csatlakozzatok a Noise FC-hez. Ide a csapatunk. Noise FC. Noise FC. Mi szeretjük robbanást? Amúgy a Komlósi kolléga akart előbb mondani valamit az ingyen sörrel kapcsolatban. Igen, ingyen sört találta a férfi mostóban. Bárki kapcsolat, csak menjen oda. Ez az, és ez biztos, hogy nem egy prank. Ez nem kamu. Ez nem egy vicc, ez komoly. Ez full komoly. Valami gerjedsz. Te gerjedsz? Zsolti, gerjedsz? Szerintem te gerjedsz. Egymásra gerjedünk. Az igaz. Hatalmas tapsot kérünk szépen. Hatalmas tapsot kérünk szépen. Az orra az igazi. Még egy tapsot szeretnénk kérni. És külön egy tapsot szeretnénk kérni a hatalmas vizuálnak. Brabra! Egy kis technikai szünetet kérünk, egy perceken belül elkezdődik majd a show. Egy pillanat türelmet kérünk még. Nincs bó, nem tudom ki búzott, de ne búzzon. 1, 2, 3, 1, 2, 3, hey! 1, 2, 3, hallottok? Hey! Rock and roll! Hova lettél, hova tűntél? Hello! Majd egy fél óra múlva, srácok, majd egy fél óra múlva. Hogy érezzük magunkat? 143, nem hallok titeket! Mi van? Kicsit még tart ez a technikai szünet, még egy kis türelmet kérünk szépen. Ne menjen el senki, azaz, te ott most láttam, hogy kimentél, ne menj ki, hanem gyere vissza. Oké. Hajrá Ferencváros! Hajrá Ferencváros! Most mi a fasz, erre egyedül vagyok, mi a picsa? Hangpróba mehet Isti? A laptopikont, azt benyomtad? Laptopikon. Legyen nem? Milyen laptopikon? Mindjárt jön az Isti. Mondjatok már valami favicceket. Mondjunk favicceket? Nyisd meg valami vízgenerátort. Olyan nincs. Srácok, szeretnétek hallani egy viccet? Van az a vicc, amikor... Van az... Melyik vicc? Van az a vicc, amikor bemegy a zsidó az Isti. Nincs meg az, amikor... Csókosan, én zsidó vagyok. Nincs. Még egyszer. Isti, most mi van? Isti, van hang vagy nincs hang? Lesz tornádó vagy nem lesz tornádó? Tornádó!
Parasztok nincs hangótok! Tudjátok mit? Úgy döntöttem, hogy én majd nem fogok DJ-zni. Ez a szar nem működik, szóval... De Isti, csak jelzd el számokat valahogy, nem érdekel nekem. Valaki, aki érted a szar, hogy jön már ide, ezt nem hiszem el. Isti, mi a gecim van? Itt búzizunk össze-vissza megint. Isti. Hány SZMB-s kell egy Jack Dugóbet egy pénzbetűvásához? Van hang, vagy nincs hang, bazd meg! Van hang, vagy nincs hang! Kéne még egy sört inni szerintem. Akkor milyen, bazd meg? De ott az RCA, Isti, bazd meg, nem a gépbe. A gépből megy most éppen a hang, bassz meg! Hogy jönne már a gépből a hangban? Tessék, így állítom az RCA-ra! Isti, be vagy baszva, ne énekeljél! Be vagy baszva! De bassz meg! Baszom! A kézzel álltok! No, jó estét kívánok mindenkinek! Ez itt a 143, és most következik az este fénypontja. Köszönjük szépen, hogy jöttetek! Ott mögötted találsz 2 üveg sört, az egyiket add már ide, légy Hol szíves! van Isti, hol van? Ott a földön valahol! Sör! Tornádó! A színpadon! Hangot adjára! Zsőti! Komlósi! Dögmedve! Ugyanazok a pátokat tisztetterem! Szívszombros hallottátok! És most következik a Dögmedve projekt az Istitől! Ugyanazok a pátokat pénzben tapsot kerülünk Szívszomnak! De mielőtt még benyomnád a Tornádó című számomat, letornádóztatom azt az utolsó sört, ami szükséges! Gyerünk Isti! Nézd rá! Hazámat tapsot kérünk szépen! Megkanizáló egyenesen! Gyerünk Isti! No basszad azt az elét, bazd meg! Kicsoda? Hát tehát kiindítja el, bazd meg, ami nem az enyém. Én? Szóval, én... Ezt mikor beszéltük meg, bazd meg? Ha meg ki a faszom, bazd meg! Kormány alá! A lábam a gázon, a szemem az úton, a szemem a nyargóján. Szóval srácok, köszönöm szépen, én voltam Dögmedve. Sziasztok! Hova tűntél, feleségem, szeret jó hajzott, álmomban raktam teféltől. Neked álmomban sikert, most remény maradsz. Tanítasz nekem jó pár. Lájkodod! Ezt várom már, de ott hogy is. Köszönjük szépen, az volt a 143-tól! Szép